Sziasztok! Ma a kanyar egy méltatlanul elfelejtett, háttérbe tolt részéről szeretnénk beszélgetni, az élváltásról. Ha megnézzük a fotókat, mindenki azt szeretné látni, amikor ott bent fekszik a kanyarba, és a kanyar hasát szeretné megélni síelésként, ezért bennünk, mint lényeges pont, hogy hogyan kell kinéznünk, hogyan kell működnünk egy kanyarban. De valójában sokkal fontosabb az, hogy mi történik két kanyar között. Az alapja a kanyarnak maga az élváltás, ebből az itt kialakított testtartásból és helyzetekből tudjuk megcsinálni magát a kanyart. Az élváltás az, amikor az egyik élről a másik élre átkerülünk, lényegében ez a történés zajlik az élváltásban, és olyan egyszerű lenne, ha ez így zajlana. Hogyan működik az élváltás általában, és hogyan kellene zajlani az élváltásnak? A legtöbb síelő a kanyar végén a terhelés nagy részét a völgylábán tartja, az ív külső lábán viszi el, és egy lábon nagyon nehéz elvinni jól a terhelést, egy pici pozícióvesztéssel ez a láb elkezd kicsúszni, szélesedik a terpesz, és nekünk ettől az élére állt messze levő lábon kellene valahogy átesnünk, óriási utat kell, hogy bejárjon a test, hogy újra a következő kanyar középpontja felé mozduljon. Ezért itt csalni szoktunk, szinte mindenki megcsinálja ezt a csalást. Ha nem sikerül a völgylábon élt váltani, akkor mindenki csal. Ezen a képen is jól látszik, hogy a bal láb már elkezdi az élváltást, de a jobb láb még mindig balra akar kanyarodni, még az előző kanyart folytatja, ezért egy megoldás maradt, át kell lépni a bal lábra, a leendő ív külső lábra, ezért javasolják azt, hogy ív külsőről ív külsőre síeljünk. Fel kell emelni az ív belső lábat, ez azt jelenti, hogy egy 10-15 kilós ballasztot akasztunk magunkra, amit egyensúlyozni kell, ami kiránt minket az egyensúlyunkból, amihez plusz izommunka is szükséges. Megindul egy sodródás, az egész test kiegyensúlyozatlanná válik, és lényegében egy lábon történik a síelés egész a kanyarnak a második feléig, amikor újra hóra kerül az ív belső láb, de akkor már egy rossz pozícióban. Ezen a felvételen láthatjuk, hogy ha valaki az ív külső lábával akarja forgatni a hólykét, milyen kiszorított helyzetbe hozza magát, csúszik, sodródik az ív külső láb, így lehetetlen ilyet fogni, a csípő bekerült a két láb közé szimmetrikus hólyke helyzetébe, a szimmetrikus hólyke az egyik legnagyobb hólyke hiba, és az ív belső láb véglegesen elakad, csak egy óriási lépéssel és az egész test megrántásával sikerül helyre rakni. Ehelyett meg kell tanulni az ív belső láb felett maradni, az ív belső lábat forgatni, és az ív külsőre a terhelés megtartását hagyni. A két lábnak különböző funkciói vannak, és a különböző funkciókat kell tudni megtanulnunk. Ha az ív külsőről az ív külsőre síelünk, és elfeledkezünk az ív belső lábról, bármelyik tudásszinten meg fog jelenni ez a bizonyos lépés, az ennek következtében fellépő sodródás, a test kiegyensúlyozatlansága. Ez a lépés a leendő ív belső lábbal szinte mindenkinél megfigyelhető, és arra vezethető vissza, hogy nem tanultuk meg, hogyan kell élt váltani az ív belső lábban, hanem mindig ív külsőről ív külsőre akarunk síelni. Síelés egyik legnagyobb titka a jó élváltás, és az, hogy merjük használni az ív belső vagy völgylábat az élváltás során. A Ski Energy szimulátoron már láthattuk, hogy meg lehet tanulni az ív belső boka munkáját az élváltáshoz, és az is egyértelmű, hogyha sikerül az ív belső lábon élt váltani, akkor az egész kanyar sokkal kontrolláltabb és kisimultabb lesz. Don't
terhelést a völgylábon tartjuk, a hegylábat átfordítjuk az élére, leigzelnek a térdek, kialakul az úgynevezett A helyzet vagy A frame, és amikor már érezzük, hogy valamennyire kanyarodik a hegyláb, akkor rálépünk, áttesszük a terhelést, fölemeljük a völgylábat, és elkezdünk egy lábon síelni. Ugyanis később ezt a lábat letenni már nagyon veszélyes, amikor valaki leteszi, akkor szokott az úgynevezett elbelsőzés megtörténni. Hogyan kellene jól megcsinálni egy élváltást? A terhelést a két lábon kellene megtartani, és a kanyar végén a terhelt völgylábat kellene megtanulni átfordítani a bokánkkal az új élére, türelmesen és itt elkezdeni a kanyart. Tehát nem külső lábról külső lábra kell síelni, hanem a külső lábat át kell alakítani a bokánkkal belső lábbá, aktív izommunkával, és amikor a kanyar elkezdődött, majd a külső láb meg fogja kapni a terhelést, és akkor már minden rendben lesz újra, dolgozik a belső és a külső láb is. Általában elmondhatjuk, hogy ez nem történik meg, ha nem aktív belső lábbal kezdjük el a kanyart, és az élváltásban nem dolgozik jól a belső láb, akkor le fog x-elni a térd, és egy ilyen úgynevezett A keretes vagy A helyzetes x-elő tartásba fog menni a síelő. Ahhoz, hogy megmaradjanak a párhuzamos alszárak, az egyforma élszög, a két sín, aktív belső lábas munkát kell megtanulni. Nem a külső láb szerepének a megtanulása a fontos, mert az egyszerű, a belső láb sokkal bonyolultabb munka, tehát az, amit tanulnunk kell. Mai tippünk az élváltás csiszolása volt a belső sí aktivitásának megtanulásával. Használjátok örömmel a hamon, sziasztok!